Utunk az Őrségben a Muraköz felé vezet. Célunk a szlovén határ túloldalán lévő Martjanci, azaz az egykori Mártonháza. Ezen a vidéken működött Nagy Lajos királyunk korában Aquila János, a festő és építőművész. Ez a vidék alig háborított. Nincsenek gyárak, kevés a turista, viszont sok a természeti szépség. Nem csoda hát, hogy utunkat mindenütt gólyafészkek és alig felcseperedett gólyacsaládok kísérik. Gólyafészkel a Mártonházi templom parókiájának kéményén is. A templomot 1392-ben Aquila mester építette, és gyönyörű freskókkal díszítette gótikus belsejét. Misericordia
Márton házáról visszatérünk az Őrségbe, hogy felkelsük Velemért, Aquila mester műveinek korábbi színhelyét. Útközben megállunk, és megtekintjük az őrségi napok egyik rendezvényét. Megkérem Tóth János ifjú fazekas mestert, hogy a információhoz szíveskedjék ide fáradni. Azt ugye is láttatok, amikor ott égett a tűz? Igen! Klassz volt, mi? Ez ilyen hihetetlen szép, nem? És tudnak ilyen hőfokot csinálni ezzel, hogy kiégjenek ezek és kemény legyen. Mi? Pont arra gondoltam, hogy ennek is kipapagolt rá. Hát akkor ugyanez volt. Csak neki... A velemér-i templom az erdő egy tisztásán rejtőzik. A Márton házainál jóval kisebb, inkább csak kápolna. Belsejét Aquila mester 1378-ban, a Márton házainál stílusában még kevésbé kiforrott freskókkal díszítette.
a freskókon szentek, angyalok és egyházi méltóságok, valamint bibliai jelenetek mellett Szent István, Szent László és Nagy Lajos királyunk képmásával is találkozunk. A film végén a mestertől, a freskó egy részletével, önarcképével búcsúzunk.